Sziasztok! Ma egy olyan videóval készültünk. Mindig annyira kellemetlen. Igen, tudom. Na mindegy. Szóval, hello! A mai videót egy... Mi lenne, csak csöndben integetnénk, csak így csöndben Jó. is figyelj. Ez még kínosabb. Na jó, kezdjünk bele, csapjunk bele a lecsóba! Előző videót csináltunk, az első YouTube videónkat megcsináltuk múlt héten, és az egy kérdez-felelek videó volt, és nézzétek meg, ha nem láttátok, és abban meséltünk arról, hogy hol lettünk jóba, mégpedig a Midsummernek a forgatásain 2018-at írunk, és most kicsit visszarepülünk az időbe ide, 2018-ba, és ilyen képeket, videókat fogunk nézegetni, és ezekre reflektálunk. Mi most a telonkon fogjuk nézni, de amúgy... Nektek majd bevágjuk. A Midsummer forgatás voltak éppen a Fehér Éjszakák, ugye magyar címén, 2018 augusztustól októberig forgott itt Magyarországon több helyszínen, és mi pedig ide kerültünk be. Ő állandó statisztaként, én először egy napos statisztaként, aztán én is állandó lettem, ami azt jelentette, hogy nekünk voltak éppen minden nap kellett mennünk erre a forgatásig, mi voltunk a falubéli kis szűk csajok. A horgák voltunk. Egyébként és... az fontos, hogy a casting felhívásnál igazából az volt a követelmény, hogy szőke haj, kék szem, és volt, fehér. Volt casting. Volt casting rendesen, tehát... Énekelni kellett a castingon, táncolni. És emlékszem, hogy ilyen talán érzelmeket mondtak, és azt kellett mutatni az arcunkon. Igen, mert... a horgákra ez jellemző. Igen, mert ha megnézitek a filmet, de nézzétek meg egyébként, ha már elmondhatok 18 évesek, mert ez egy horrorfilm, egy amerikai svéd horrorfilm, és abban az van, hogy ez egy olyan népcsoport, akik, hogyha mondjuk valakinek fájdalma van, akkor a többiek is így átérzik azt a fájdalmat, és nagyon sok ilyen jelenet van, amikor mondjuk az egyik főhős szenved, és akkor körülötte mindenki így... És akkor, hát igen, és mindig mutatni kell az arcunkon azt az érzelmet, amit a többiek mutatnak. Úgyhogy sok ilyen tréning volt mindig amúgy a forgatási szünetekben is, meg minden. Meg volt táncpróbánk is, emlékszem, az ott a Jurányiban volt, nem? Igen. Nem a Jurányiban volt a tánc. Ha láttátok a filmet, arról a táncpróbáról beszélünk, amikor van a fakörül a tánc. Svéd típusú lányokat kerestek, mert igazából ez egy svéd-amerikai horrorfilm volt. És ez Svédországban játszódik hivatalosan. És nagyon sok svéd színész volt jelen, egyébként meg amerikai, amiről majd szintén mondunk, mert azért mi ott bulájoztunk egyet az amerikai színészekkel. Igen. Most egyelőre nézzük a képeket és reagáljunk rá. Hát kezdjük szerintem a jelmezeinkkel, a csodás jelmezekkel egyébként. Tehát ilyen kis népviseletes volt, de nagyon szeretük, és mindig ugyanaz a ruha volt rajtunk, és a hajunk is mindig ugyanúgy volt megcsinálva. Ilyen nagyon vicces sztori, amikor megcsinálták a hajunkat így, tehát erre a fonott koszorúra így hátul, és akkor és az egyik barátnőnk, Brigi, neki is megcsinálták a haját, és itt mindig ilyen póthajat fontak bele, de nyilván az a lényeg a póthajnak, hogy úgy fonják bele, mint hogyha az a saját hajad lenne, hát ez majd látjátok, hogy neki hogy sikerült. Szegény eléggé ki volt, emlékszem rá. Tök födöm, emlékszel? Nagyon ki voltam tőle. Mert volt olyan, amikor volt hálóruhánk, volt a sima napközi ruhánk, és volt valami elegánsabb ruhánk, nem a táncnál. Ott egy harmadik ruha volt. És nekem mindig feltettek a fejemre egy ilyen kis sityakot, ami így ideig tartott, és én ezt kifejezetten utáltam, és egyébként emlékszem, hogy úgy égett le a fejbőröm, hogy így ideig leégett, de innentől már ugye nem, hiszen ott védte a sapka. Mindig leégtünk. Amúgy nagyon kedvesek voltak azok, akik úgymond így felügyeltek értünk ott a forgatáson, mert mindig ott így esernyőt tartottak nekünk, meg állandóan kenték az itt, mert egyszerűen ugye mezőn forgattunk, ahol amikor hideg volt, nagyon hideg volt, aláöltözetben forgattunk, amikor az éjszakai forgatások azok nagyon hideg volt, amikor meg meleg volt, akkor meg pusztultunk ott az augusztusi fényben. Az volt a legrosszabb, van az a jelenet, ha néztétek a filmet, amikor egy ilyen tükörasztalnál ebédelünk. Az a jelenet, gyerekek, igazi vajat, meg ilyen húsokat tettek ki az asztalra, ugye megromlottak. Amikor 40 fokban körülbelül 2 óra múlva már olyan rohadt büdösek voltak, hogy kb. Így büntetni lehetett azzal a szaggal, és ott kellett fölötte ülni, és így a villádat belemátogatni, és úgy csinálni, mintha ennél, hogy így nézett ki a nyár végére a lábunk. Tehát, hogy igen, ez a színkülönbség, mert folyamatosan egy ilyen kis balerina cipő volt a lábunkon. Előtt elkezdődött az egész forgatás, Horvátországban nyaraltam, és tudod, én attól féltem, hogyha majd oda megyek a forgatásra, és meglátják, hogy lebarnultam a tengerparton, akkor majd azt mondják, hogy bocsi, de akkor kikasztingolunk téged a filmből, ezért én úgy fürödtem egész Horvátországba, hogy a vízből, ahogy kijöttem, beszaladtam az árnyékba, és így szoktam, és ennyire benne akartam lenni ebbe a filmbe, és ezért egyáltalán nem mentem körülbelül egész nyáron napra, és körülbelül a harmadik napra olyan csoki barna voltam, mint a képen, tehát rohadtul megérte. Hát minden reggel együtt mentünk, minden reggel találkoztunk a bakcsomókon, de sosem felejtem el, itt oda kis minden reggel a kis teljes kávé. Tényleg, kis mizó, cappuccino, és a flat white, kis péksütiket mindig hoztál.
Igen, hogy a Bacsókon ott van az a benzinkút, és akkor oda is bementünk előtte, és akkor... Meg általában a legtöbb forgatásnak amúgy ott szokott lenni a felvevő helye reggelente. Nagyon jól pletyizgettünk állandóan. Igen, mindig beültünk, mi ültünk a hátsó sorba, tudjátok, mindig, mint az osztálykirándulásokkor, igen, mindig a menők ülnek hátra. És kisebb korosztály, velünk egy idős korosztály és fiatalabbak is voltak gyerekek, akik nagyon sokat a borókáék, emlékszel a bíborka. A bíborkáék, igen. Nagyon cuki volt, szóval a bíborka, valószínűleg már megnőttél azóta, akkor nézed a videót, akkor innen is puszi. Jóba lettünk a stábtagok, amíg emlékszel, az Esztinek csináltattunk ilyen pulcsit, emlékszel a születésnapjára, vagy igen, pólót, és ráírtuk a neveinket. Meg a neveinket. És ráírtuk a neveinket, nagyon szerettük. Volt a végén egyébként egy ilyen hatalmas nagy záró buli, egy ilyen wrap buli, ahol vannak, berakjuk ezeket a képeket, és ahol a közös képeket tudtunk. És az a durva, hogy amúgy a statisztákat általában erre a wrap bulira nem szokták meghívni, mondjuk lehet, hogy ők tartottak egy másikat amúgy maguktól. Igen, lehet, hogy volt egy buli, amire mi nem voltunk hivatalosak, csak nem. De itt ott volt a Florence Pag, az Ari Aster, akkor a Will Poulter, az összes színész, igen, ott volt az operatőr, egyébként olasz volt, a Fabrizio, aki Wednesday-nek az operatőre. És egyébként az nagyon vicces, hogy a Sony végig nem merte megszólítani a csávót olaszul. Mi megmondtuk neki, de folyamatosan hallgatózott egyébként. Hallgatóztam, amiket beszél telefonon. A fiával, meg ilyesmi. Tehát így mondta, hogy most valamit éppen veszekszik a fiával, vagy most beszél a feleségével, és akkor tudod, így mindig mondta a Sony, hogy éppen mit beszél, de nem merte elmondani, hogy ő olasz. És mondtuk neki, hogy miért nem beszél, nekem lenne egy ilyen, akivel így tudnék beszélgetni olaszul, én tudja oda mennék. És a Wrap Bulin, amikor csináltunk vele egy közös képet, akkor megszólalt neki olaszul a Sony, és így teljesen kiakadt a csávó, hogy milyen jó lett volna, ha az egész forgatás alatt beszélgettek, de Sony nem ment. És akkor mondta nekem így a csávó, hogy de akkor te így értetted, amiket én így beszéltem a telefonban, meg így... De nem figyeltem, tudom. Egyáltalán nem. Nem is érdekel. És emlékszem, hogy amúgy ismerősök vagyunk azóta Facebookon. Én is. Én már megmondtam neki, emlékszem, hogy akkor elköszöntünk, mondtam neki, hogy ne aggódj, találkozunk mi majd. És akkor nem tudom mit gondolom, amikor ugye hollywoodi filmekben, meg sorozatokban egyébként operatőrhol fogunk mi találkozni egyébként. Hát majd amikor ugye te leszel a főszereplő. De mindegy. Ja, mert nagyon sok pizsipartit tartottunk akkor, a Brigivel, aki egy harmadik horgatásunk volt, és olyan, ő is nemeses volt egyébként, és olyan neveket adtunk egymásnak, emlékszel, Statisztella, szereplemőke. És mi volt? Te voltál a szereplemőke, én a Statisztella, és ő mi volt? Várjál, van egy videóm, ahogy bemutatkozunk, várjál. Csak ez volt. Teenage-ella! Ja igen, mert hogy mi a horga tínédzserek voltunk. Igen, mi a Teenage-ella. Életemben amúgy annyit kb. Nem nevettem, mint egyébként ezekre a forgatások, meg a papakós, emlékszel? Tudjátok, van az a videó, hogy hívják a kis csajt? Kis Petra, vagy a kis Petra, Dorina, aki ilyen agresszíven beszél a nagymamájához. És aztán amúgy abban rendőrségi ügy is lett, úgyhogy egyébként nyilván most nem vicces, nem vicces, de akkor sajnos nagyon vicces volt. Nagyon nevettünk rá, hogy te most ezt jó, figyeljetek, fiatalok voltunk, 18 évesek, azt fiatal, akkor még nem egy hülyeséget nézni, nagyon röhögtünk ezen a videón, és akkor olyanokat üvöltöttünk, meg suttogtunk egymásnak a forgatás közben, hogy papakós. Mert épp aztán előttünk, és valami olyasmi volt, hogy valami, a papa mondott valamit, vagy valami, és akkor, hogy így ja, igen, a papa valami eltűnt, valami a Szent Könyv eltűnt, és ez egy ilyen hatalmas, ugye ez egy ilyen nagyon ilyen vallásos, ilyen spiri közösség, és akkor, hogy ellopták azt a Szent Könyvet, ami az ő ilyen erekéjük. És akkor ez kiderül. És akkor ilyen teljesen mindenki ült csöndbe, és így nem tudom, hogy mindenki teljesen ki van, és meg ilyeneket suttogtunk egymásra a Soniba, hogy papakós, meg ilyenek. Meg elkezdtünk röhögni, és így rázkodtunk, miközben a kamera itt mögöttünk ment, értitek. És nagyon gázolt. És egyszer odajött hozzánk az egyik stábtag, Andris, aki jött hozzánk azután a felvétel után, és mondta nekünk, hogy lányok, nem szabad így nevetni, vagy valami ilyesmi, és mi rohadtul megértünk, a Dórival így voltunk, hogy baszki, ez nem kínos. Ki fognak minket rúgni. És kiderült, hogy csak hülyéskedett, hogy így ránk szóljon, tehát ő nem azért szólt ránk, pedig mi tényleg nem figyeltünk nagyon erre a részre, és... Jó, igen, kis hülye gyerekek voltunk. Igen, ma már, szóval... de nagyon vicces volt. Meg a másik, amikkel nagyon sokat rögtünk, a kutya-macska pajtás. Igen, és azóta kezdjétek el, mutatnám, hogy a Sonival a beszélgetésünk, a Soni nekem a mai napig így van beírva, hogy és nem mutatunk minket meg. Jó, beszélgetést nem mutatjuk meg, de Dórinak az a neve, hogy mamakus, nekem meg az, hogy kutya-macska pajtás. És ez azóta a mit szemőr miatt. Nem tudjuk, hogy a kutya-macska pajtás miért volt vicces, de nekünk ezen folyt a könnyű. Nem tudom, mert így hívtál valamit, mindig ezt mondtad, hogy kutya-macska pajtás, ezt te mondtad mindig, és ezért igen.
meg homokboszorkány, meg ilyen. Homokboszorkány, tényleg. Annyi ilyen hülyeség volt. Milyen kép. Szóval itt van ez a kép, itt úgy kell elképzelni, hogy ugye, hát ha valaki látta a filmet, aki nem látta és meg akarja nézni, az most ezt a részt tekerje át, mert ez most egy spoiler lesz itt. De ez spoiler. Mindenki szinte meghal ugye a végére a főbb szereplők közül, és ugye ezeknek Volt a bábúja, tehát ami a halott bábújuk igazából, igen. Ijesztő volt. És tök életű, és az benn volt egy sátorba eldugva, és mi egyszer így elkóricáltunk a Sonival, miközben éppen nekünk nem kellett benne lennünk a jelenetbe, és megtaláltuk egy sátorban az összes ilyen kelléket, tehát a medvét, ami benne van, az ikonikus medve a filmben, illetve így mindenkinek a holtteste, és ez így le volt cseszve egy sátorba. És akkor még és mi bementünk, és gondoltuk, hogy csinálunk velük közös képeket, hogy majd egyszer milyen menő lesz ezzel elflexelni. Hát még akkor nem gondoltuk, hogy egyszer egy YouTube videóba fogunk elflexelni vele, és itt a hálóruhánkban vagyunk. Szerintem itt a háló jeleneteket vettük föl, és pont nem kellettünk. Látod, ez undorító amúgy, tehát ugye, hogy így mindegyik nagyon ilyen, és nagyon élethűek voltak egyébként. Ja, igen, ezt is. Amit utoljára forgattunk egyébként, ugye, amikor leégett a templom. Logikusan az utolsó nap kellett leforgatni, hiszen utána már nem tudtunk azon a helyszínen forgatni, hiszen ténylegesen igazából felgyújtották azt az épületet, a díszletnek azt az elemét. Akkor tudtunk a Florence-szel fotózkodni, mert vele valamiért a Wrebbulin nem tudtunk. Szerintem éppen valakivel nagyon randizott, és ilyen csávóval volt egymásban. Tényleg, gubancolódva, és bemutatós képünk van, majd berakjuk ide a videóba. A svéd színészek is nagyon jó fejek. Egyébként a mai napig követjük egymást. Valakinek a mai napig írok a vörös hajú lánynak, az Izabellának a szülinapjára. Első videóban beszéltünk a Penis Dance-ről. De ennek mi az eredeti neve? Ennek ez egy termékenységi tánc, amit nem a horgák táncolnak. Amit csinálunk amúgy. Mi az eredeti, ami nem Csoko-csokoládá, csoko-csoko DD, csokolád-csoko-D, csokoládé. Ugye az limonádé, és mi azt átírtuk, és akkor ez az, amiről beszéltünk, ezt majd megmutatjuk nektek. Úgy. Amúgy emlékszem még arra, hogy amikor a pénzt megkaptuk, az nagyon jó volt a végén, de egyébként tökre nem a pénzért csináltuk, gondoljatok bele, hogy hónapokig forgattunk, és minden nap kaptunk. Minden nap kaptunk, most már elmondhatjuk, szerintem minden nap 10 000 forintot kaptunk amúgy ezért, úgyhogy ott voltunk 10-valahány órát. De túlórákat fizettek. Úgyhogy igazából mindig szorítottunk, hogy túlóránk legyen. Egyébként ezért már annyira élveztük, hogy ott vagyunk, és konkrétan imádtuk. Amúgy együtt jártunk a suliba, OKE részére járt a Nemesnek, én pedig még 12-be. Igen, és pont azon a nyáron érettségiztem. És egy folyosón voltunk egyébként, de ugye akkor már szeptember-októberben már volt suli, szóval még igazából lógtunk a suliban. De nagyon sok ember volt a suliból, az osztályomból is volt még 2 ember, akkor évfolyam társaink voltak, a táncos részen nagyon sokan voltak, mert ott voltak táncos nemesek is arra a napra, mert arra a napra voltunk a legtöbben. Egyik legjobb volt egyébként ez a sziklás. Ja, igen. Bornak le a szikláról, és emlékszem, hogy az egyik srác, már nem is tudom melyik, megfogta egyik ilyen követ, és hozzá akarta dobni a stábtaghoz, és a táptag tökre megijedt, és kiderült, hogy ez amúgy az összes kő meg szikla, ami ott volt. Az ilyen szivacs, vagy hát ilyen purha szivacs, de annyira hihető volt, hogy és tökre megijedtünk egymást, hogy így random valakinek oda fogtuk egy ekkora sziklát, és így elkezdtük dobni fel, és nyilván mindenki és mindenki megijedt, és mindenki egyébként a stábban nagyon kedves volt. A magyar stábtagok is nagyon rendesek voltak, akikkel bajunk volt, azok a magyar idősebb színművészek. Igen. Akik SFA-t végzett színművészek voltak, de ők ugyanúgy statisztaként voltak, tehát statiszta. Ja, nem mindenki, azért ezt emeljük ki, körülbelül 2-3 voltak, akik elviselhetetlenül viselkedtek, de köztük is voltam úgy, aki nagyon normális volt. De volt 2 vagy 3 olyan idősebb színművész, aki SFA-t végzett, de ugyanúgy statisztaként volt jelen, tehát az volt a feladatköre, hogy ő ugyanúgy ott állt a háttérben. Statiszta, tehát konkrétan így mellettünk, sőt volt, hogy mögött. De ők azt gondolták, hogy ők sztárok. Tehát rendesen volt olyan színésznő, aki arrébb lökte a fiatal kis 17 éves lányt, a 60 éves színésznő, vagy 56 mert hogy ő színművész, és beszólt a büfésnek, beszólt, tehát az a fajta ilyen primadonna, aki mindenkinek beszól. És egy fotózás volt, és az volt, beálltunk az első sorba, először legugoltunk, de aztán rájöttünk, hogy nem kell legugolni, mert hogy ugye nem vagyunk olyan magasak, ezért felállt, és ő így fogta, és izomból lenyomta a vállát szegény Briginek, és így mondta neki, hogy menjél lejjebb, nem látszom, és mondta neki a Brigi, hogy nyugi már, ő meg azt mondta, még egyszer egy statiszta nekem azt mondja, hogy nyugi, én esküszöm, hogy fölrugom. Üvöltött a gyerekekkel, azok, ha leültek, mert mondjuk szegényeknek ott kellett házit írni a forgatáson, hogy behozzák a lemaradást, azokkal is üvöltött. És volt egy sátor, ami a statisztáknak volt, amik mi vagyunk mindannyian, de ők úgy gondolták, hogy ők érdemlik meg. Amikor zúgott az eső, az egyik társunk bemerészkedett az zúgó eső elől a sátorba, ráüvöltöttek, hogy onnan húzzon ki, mert ő csak egy statiszta. Te is ez voltál.
Igen, mikor zuhogott az eső, rohadt hideg volt, és bőrigáztunk éppen a fehér kis blúzunkban, ami rajtunk De volt. nem baj, mert ő így ült. Tehát nem baj, ha A tüdőgyulladást primadonna. kap, mert nem menjen ki onnan, takarodjunk ki onnan, mert ő nem végzett Nagyon szülőt, undorítóan beszélt, és akkor még a Dórival ezekért nem szóltunk, de ma már szólnánk. Zavart, hogy ugye ugyanúgy statiszta, mint mi 18 évesen, meg mint a 6 éves, aki ott rohangál, és akkor őt ez zavarta, ez az önbecsülését, vagy nem tudom, és mi meg a Dórival azért mentünk oda, mert jól érezzük magunkat. Igen. Vagy jól érezzük, nekünk nagyon Sajnos jó. ez leírja egyébként ezt a hazai mentalitást, tehát hogy amikor a főszereplők, tényleg a Florence meg a Will Poulter oda jön hozzád, és kedvesen megkérdezi, hogy vagy mi újság, meg minden egyes jelenet után megköszönte egyébként. Posztolt ez a színművész, azt nekem nem mondjuk ki a nevét, úgy posztolt Facebookra, hogy így. És akkor oda volt írva, hogy ma egy svéd-amerikai filmben játszottam el egy szerepet, de még nem árulhatok el. Igen, hogy a produkcióról semmit. még részleteket nem árultok el, de egy nagyon izgalmas Igen, ott- filmben dolgozok most. Jó, hogy azóta bármikor posztol a Facebookra, mi szana szétrögjük magunkat Dórival. Hát ez nem szép dolog, de ezt is vállaljuk, tehát ez is egy rossz, de nem rossz tulajdonságot, megérdemelte. Ez Megérdemli. karma. Paraszt voltál. Ugye innen is puszi-nyuszi egyébként. Puszi! Meghívunk téged erre a YouTube csatornára, és csinálunk veled egy kis interjút, ha gondolod. Annyi, hogy nem ülhetsz le, ugye? Ja, Mert te nem vagy állnod ugye kell. influencer, szóval... Most egy kicsit visszaveszük ezt a gonoszságot. Igen, egyébként és- és nyugodjunk le. Kicsit Úgy látszik, hogy egyébként még azért ezek még tüskék eltelt egyébként. 2 év, és Traumák. Traum. És nagyon szépen köszönjük azt, hogy megnéztétek ezt a videót. Ez Innen is puszi Ari Asternek, Florence-nek, ez thank egyik you so legjobb much. élményünk volt. So Florence, thank you for watching, and Congratulations for Ari Aster. It was a not bad movie, it was I a think. good, It and was... we will be your next actresses when you want. Ez volt az első forgatásunk, hogy minden ilyen, tudod, és utána még beszéltük, sem emlékszem Soniba, hogy Menjünk. Isten, menjünk forgatni, De nem, ez életünk egy legjobb nagyon volt. különleges volt, mert Ari Eszternek az volt a célja, hogy összeszokott közeg, és szerintem azóta, amikor találkozunk egymással, mondjuk így forgatásokon más táptaggal, vagy más, aki a statiszta volt, ez egy ilyen kapocs közöttünk, hogy ez tényleg az a 2 hónap, az nagyon jó Hát meg ott, volt. ott tényleg úgy azért beleégett a másiknak az arca így az emlékezetedben, vagy akár a neve is egyébként. Nyilván már felejt az ember ennyi idő után, de vagy én is múltkor voltam pont forgatni, és tudod, volt a Marci, és akkor köszöntünk egymásra, pont ott volt ő stábtag, és akkor így még kérdezte is, hogy nem emlékszel rá, még hogy nem emlékeznék. Tehát, hogy azért az így hiába most már 8 éve, de azért ezek megmaradnak. 8 éve, igen. 8 éve. Thank you, Ari Aster. Thank you, Bea, thank you, for everybody. Zoomcasting. És azzal szeretnénk tőletek elköszönni, hogy hát ezt a nagyon sokszor emlegetett penis dance-t, Ezt megmutatjuk most itt nektek. úgyhogy Nézzétek meg, és nézzétek meg a filmet. Köszönjük Sziasztok! mindenkinek, aki megnézte, és aki velünk forgatott a Midsummerben. Never ending dance, never ending penis dance. I say penis, you say dance. Penis, penis, penis dance. Penis, penis, dance, dance. Penis, dance, penis.